Azaz, nagyon jó. Limbózás, ugráló kötelezés és biciklivel szlalomozás időre. Ezekkel az akadálypályákkal készültek a Tiszaligetben a gyerekeknek. A tábor hétfőn nyitotta meg kapuit, ahol vakációját majdnem 100 gyerek kezdte meg. A táborozók között idén is vannak új és visszatérő tagok. Szerintem azért, mert ugye sok a gyerek, és otthon nem tudnak mit csinálni, hanem csak itt tudok játszani. Az igaz, hogy majdnem ugyanazok a programok vannak, csak ugye máskor, és ebből az a jó, hogy aki mondjuk tábor vége felé nem volt, az tábor elején ki tudja próbálni, hogyha úgy adódik. A tábornak melyik időszaka a legjobb? A nyár eleje, nyár közepe vagy nyár vége? Hát a közepe felé, majd akkor ugye, akkor vannak azok a programok, amikor úgy messzebbre is semmi múzeumokban. A tábor reggel 7 órától várja a gyerekeket. Gyülekező a város több pontján van, a pedagógusok a Széchenyi város részből, a buszpályáról, illetve Szandaszöllősről kísérik a csoportokat a ligetbe. Minden nap bejövünk, buszra várunk, elkezdünk. Ugye van egy kisebb kajaszünet, és utána már is kezdődhetnek a szabadidős programok. Minden nap kitalálnak valami újat, most például egy ilyen kalandpályás nap van. 7 állomáson is itt kell körbe-körbe mászkálnunk. Délelőtt számos érdekes és kreatív foglalkozás várja a táborozókat. A gyerekek többsége azonban továbbra is a délutánt várja a legjobban. A gyerekek nem csak a táboron belül élvezhetik a vakációt, hanem jó időben esetén a pedagógusok kihozzák ide őket a tiszaligeti strandra, itt napozhatnak és játszhatnak. A tábor turnusai hetente indulnak, és augusztus 31-ig várják élményekkel és programokkal a gyerekeket.